Az ugram magát is nem szólt senki, hogy induljak. Tudna innen valaki vinni? Mindig az utolsó egy percben történik valami. Nagyon szépen kérem, vigyék ki innen. Marcsa a karját nyújtja, kiesik kezéből a pohár. Mire gondolhatod? Ezt a levelet tovább küldi. Kisten a mindenre. Anyám és az öcsém már alszak. Nagy hibak készülők. Örülök, hogy nem kicsit tovább. Milyen szomár vagyok. Elfelejtek köszönni. Mondjuk szép estét. Mondjuk. Minden reggel tudom kellek. Ebédidőben visszajövök, megebédelek. Eddig én főztem, nem tudok főzni. Ebéd után visszaindulok, előfordul, hogy késő esélyek. Hetente egyszer mosok. Anyám gyakran elégedik a szennyeset, és zárjuk fel őket. Ez a kulcs nem csak a szennyesé, hanem az én is kapálja is. Ez a kulcs nem csak a szennyesé, hanem az élés kamrája is. Öcsém, mondjuk, hogy miért nem kellett ezért zárni kell. Az esős évszak előtt kell hívni a segítség. Nincs egy szívem, könnyen tudom meg állni a kapályokat. Nincs! Nincs! Kérem! Az öcsémet jövő hónapban elviszem. Anyámmal maradok. Sajnos etetni kell, és nem fogadják minden az ételt. Mi volt ez? Nem tudom. Nem tudod? Ki tudja, hogy nem valaki mindig? Mindig az utolsó percben történik valami. Nagyon szépen kérem, vigyek ki innen. Thank you.
Érez. Rondyocska. Nézd ki a résen. Nézd ki a résen. Egyszer most már nézd ki a résen. Nézd ki azon a pici résen. Nézd ki a résen. Rondyocska. Nézd ki a résen. Nézd ki a résen. Nézd ki a résen. És nem cselekszem. Minek lényegünk? Széthullás is ügynek. Az időnek nincsen lába. Nem jár a szél és nem jár a fagy. Az időnek nincsen lába. Nem jár a szél és nem jár a fagy. Süket. Keményre tarít. Már csak elmondom minden. Nincs kedvem itthon egyedül lenni. Megvallom őszintén. De kimozdulni sincs kedvem. Megvallom őszintén. Jézusom! Akkor mégiscsak itthon vagyok. Ha álmodban úszni akarok, berágják a lábamat a krokodilok. Nincs kedvem itthon egyedül lenni. És közben erősnek és egészségesnek érzem magam, Maria. Szerinted ez normális, mert szerintem nem. De kimozdulni sincs kedvem, megvallom őszintén. Elfeledek minden más rajtok kívül. A levegő is más lett. Jézusom! Tudom! Bocsánat! Tudom! Akkor mégiscsak itthon maradok. Tudom, hogy boldog lehetnék ez. Ez most velem történik, és éppen ugyanúgy, ahogy történhet. Jézusom! Megállás nélkül élek! A levegő is más lett. Dél körül elvetemű vereje van a napnak. A partra vágyom és megvakulok séta közben. Ha lelövök az Istent, akkor sem tudom a parton sétálni, mert nem látja magában a napot. Tudom, hogy nem lehet ugyanaz, ami van, azzal, ami volt. De az érzés nem változik. Nem változik az esti. Jézusom! Szenyomnak az érintések. Nem várom az estét. Tudom. Varázslatos, hogy semminek nem lehet vége, ugye? Tudom! Varázslatos, hogy semminek nem lehet vége, ugye? Dél körül elvetemült ereje van a napnak. Akkor semmit sem látok. Nincs kedvem itthon egyedül lenni. Nem valami őszintén. De kimozdulni sincs kedvem, megvallom őszintén. Partra vágyom és megvakulok séta közben. És közben erősnek és egészségesnek érzem magam, Marinaknak. Szerinted ez normális, mert szerintem nem. A kosara még sem látok. Bocsánat! Tudom! Tudom, hogy boldog lehetnék ez. Ez most velem történik, és éppen ugyanúgy, ahogyan történhet. Három hónapja. Megállás nélkül élek! A levegő is más lett.
ha lelövöm az Istent, akkor sem tudok a parton sétálni. Mert nem hagyja magával a magát. Ez most velem történik. És éppen ugyanúgy, ahogyan történhet. Maradok itthon. Megállás nélkül élek. Jézusom. Megvárom az estét. A levegő is más lett. A partra vágyom, és felfaklok séta közben. Ha álmomban úszni akarok, lerángják a lábamat a krokodilok. És közben erősnek és egészségesnek érzem magam, Marian, de szerinted ez normális? Szerintem nem. Elfelejtek minden más rajtuk kívül. Bocsánat, tudom, hogy boldog lehetnék, ez most velem történik, és éppen ugyanúgy, ahogyan történhet. Nem látszom a homlokom. 3 hónapja, megállás nélkül élek. A levegőm is más lett.